Hello, sziasztok, én Jay vagyok, és itt van velem Bob. Sziasztok, ez itt a GTA 4 lesz, és most pedig megpróbáljuk az 5-ös körözési szintet elérni, és a Jay kezdi. Hát az a lényeg, hogy ki fogja tovább bírni. Hát reménykedjen mindenki. Sok jóra nem számítunk. Én se. Állj meg! Állj meg! Hadd köcsön. Sztoj! Sztoj! Sztoj, sztoj! Kezdjük. Elhívjál. Jaj, pillanat. Elfelejtettem. Köcsög. YouTube letérült alá. Ha így folytatod, ebből nem lesz semmi. Mármint? Béna vagy. Jaj. Állj meg. Igen. Hol van? Jaj. Erre beszélek. Na már, hát. Ó, bazdmeg. Mindjárt Volt kifogy. egy villanyoszlop. Hopp, Mögötted. hopp. Helikopter. Hol vagy? Szép. Mi van itt? Mindig is akartam helikopteren ülni. Nem látom a pontot? Na mindegy. Vagy. És... mellé. Király. Na, pusztul. Jaj. Oj, te! Kvantita! Ajaj, nincs kerék. Kilőtték. De... Ajaj. Szántóvetek? Jaj. Nem megy fel. Szerintem új kocsi kéne, de nem vagyok benne biztos. Tang Life. Tang Life, oké. Csak rendőr. Sziasztok. Reflex? Ne. De? Jó. Megint kilőtték. Tyűha! Megint kilőtték a kerekem. Apu! Na, Istenem. Na. Szegény rendőr autó. De még elég szó még, ahhoz képest. Ja, mégsem. Még jobb nevetén van. Ajajajajaj. Rossz irány. Talán Rossz nem? irány. Ennyi ne? A szép ott állsz mellette és baszik lelőni. Ez tényleg rendőrkanyar volt. Nem kuriasztó. Ne? Az szép volt. Jó. Ja. Cheater köcsög. Jaj. Na, csak próbálok elszokni előlük. A rendőrök előtt. Ja, fullos körözés kell, ez még csak 4-es. Hát, jó, de, ja. Kéne másik autó, ez kicsit lassú. Az jó is lesz. Vagy nem.
Alig van életem, most nézem. Jaj, jaj. Gyertek bolondok. Jaj. Jay bújjel szedik a bolondokat. Oké. Kéne egy másik autónak. Hoppá. Ilyen nő vagyok, mehetek, ugye? Köszi. Válasz egy Kanyarodj, csillagot kanyarodj. magadnak a 6-ból. Oh, Az szép fuck volt, yeah. Jay. Szerintem tiéd a joystick, Tomi. Jó, ha? Mennyi hülye is te. Tudi, Dodge-em. dodge-el. Gyere. Ez. Kicsit füstöl már az autó. Aha, ugrás. Jó. Ja. Égett az autó. Na, Én jövök. most Tomi jön, vagy Bór, tehát mindegy. Hát én eddig bírtam. Ügyes voltam. Ja, mégsem. Majd máskor. Na hát akkor. Na, kezd el írtani. Oda rativetőm. Ratyivetőm. Nincsen rativetőm. Gyere ide! Gyere ide! Jó, akkor annyi csalja, hogy adjál magadnak. Már nekem is volt. Adjál magadnak akkor. Nem kommentett, nem autót. Nem tudjuk el. Jó, oké. Most van nálad? Van, jó, van. De ezt nem Szia te! Szerintem azok meghaltak. Van ilyen santa gyanúm. Ja hát, ha nem csak van is. Ne! Fog robbanni az autót. Szerintem ennyi. Válts a kamerát. Még itt. Úgy. Csak 3-as körülés. Úgy, rendőrségen. Mit csinálsz? Mindig csak 3-as körülés. Ajjajajajajaj, szép volt. Limbóztam. Szerintem szállj ki, ég a kocsid. Nem baj. Meg fogsz halni. Nem baj. De ne. Nem baj. Fogadj már ki. Vigyázzad! Ez az szép volt. Na ne csí. Bastard. Hát eddig bírtad. Na ne. Hát de. Játszatok meg egyet. Na jó, úgyis rövid még a videó. Bimbo! Csórj egy kocsit. Hát... Át kéne menni az autóért. Szultánért. Megpróbálod?
Ott fekete. Ez jó. Ott a fekete. De abba! Ha hülye vagy. Likker. Kirúgom a vesét. Jó, mi hát ez egy szutyok. Nem miért? Ha már lassú. Hát, De viszont csúszik, mint a szemét. tiszta hülye, aki nem normális. Nem? Azaz. Mellé csögnék be, azaz. Na miért nem? Ha nem már rám milyen jó vezetek. Hát. Látom. Ja, várj, észre üldözés is kéne, nem? Szálljam már ki. Hogyan fut? Az szép volt. Valami robbant. Tűzijáték. Ó. Hogy fut? A szalad. Lőtt ki. Ugye repül. Ja. Pünk. Na. Avagy nem. Most mit lősz? Ott volt egy kocsi. Esküszöm átszállt rajta. Az... Nem haltam meg. Gyönyörű. Jaj, Forrest, fuss, jaj, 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 jaj. Jaj. Na. Jeep. Hoppá! Hogy örül neki? Üsd le. Mögötted lévőt. Nem jó, nem időben indult. De kilőtték a kerekedet. Melyiket? Hátsót, jobb hátsót. Öcsém, belesülök, már kilövik. Nem is lőtték ide gyökét. De nem látod? Ja, de hát még a gumi rajta. Hát még rajta van. Még. Már nincs, de még mindig. Már füstölöm. Már nincs. Aha. ETF. Kilőtt a hitből egy fa. Jó. Aha. Mindegyikos merénylet. Na, húzzál már át létre. Húzzál. Hon vagy? Ott lőtt ki saját autódat. Mi csinálják a kocsimba? Lőtt ki. Mi csinálják a kocsimba? Mi csinálják? Ne, megjött a Ferrari. Gyors vonat. Gyors vonat a kettes vágányról. Szálljál maga. Amúgy nem azért, de alig van életed. Hát jó van, nem. Füstöl a kocsit is. Az... Micsi? Szép. Átvetett a saját kocsim. Ez szép. Na jó, hát nekem szerintem ennyi volt, én ezt már majd megpróbálom máskor, maradjunk ennyibe. Hogyha valami játékot akartok, esetleg hogy kipróbáljuk, akkor írjátok kommentbe, szívesen játszunk rajta. Remélem, hogy jó szórakoztatok. Hát, jó semmi. Ez jó volt. Na mindegy, további jó szórakozást. Sziasztok! Sziasztok!